Üdvözlünk a Vacsmozsó Magyarország csatornáján, ahol ma 5 mítoszt teszünk helyre a spártaiakkal kapcsolatban. No retreat, no surrender. Ebben a videóban elmerülünk a spártaiak popkultúrában elterjedt ábrázolásában, hogy megértsük ezt a legendás társadalmat. És popkultúrás elterjedés alatt leginkább a 300-at értjük. Go tell the Spartans passerby that here by Spartan lore we lie. 5. Kis páncélzattal harcoltak. A 300 című filmben a spártai harcosok nem igazán viselnek sok ruhát, és ez eléggé meghatározza a róluk kialakított elképzeléseinket. A helyzet az, hogy lehettek bátrak, ügyesek és borzasztóan kipattintottak, de a spártaiaknak mindig megvolt a magukhoz való eszük, hogy megvédjék magukat. A valóságban a görögökhöz hasonló páncélzatot viseltek, vagyis bronz vértet, sipcsontvédőt és sisakot. Ami azonban megkülönböztette őket, az a különálló piros zubbony és köpeny. Az egész, majdnem mesztelen spártai harcos kinézetet igazából csak Frank Miller képregényművész találta ki, aki azt akarta, hogy a harcosai képesek legyenek menőn mozogni, és közben még jól is nézzenek ki. Negyedik, minden spártai férfi harcos volt. Szóval tisztázzuk, nem lenne célszerű alábecsülni a spártaiak harcképességeit. Ezt azoknak az MMA harcosoknak üzenjük, akik azt tervezik, hogy visszautaznak az időben, hogy összemérjék az erejüket a történelem legerősebb harcosaival. A saját idejükben a spártai hadsereget szárazföldi ütközetekben egyedülállónak tartották, ami a kardok és pajzsok korában valóban jelentett valamit. A helyzet az, hogy míg minden fiatal férfi belépett a katonai kiképzési programba, csak a legjobbakat választották ki szolgálatra, és ők kaptak teljes állampolgárságot. Azokat, akiket méltatlannak ítéltek, egy alacsonyabb társadalmi osztályba helyezték, ahol kézművesként vagy földművesként engedték a napjaikat a város működésének fenntartása érdekében. 3. A vadonban töltött magányos idő, mint átjárási rítus. A 300 című filmben a fiatal Leonidas elindul a hideg pusztába, hogy elég keménynek bizonyuljon ahhoz, hogy méltó legyen a spártai címhez. Eléggé alulöltözött és csak az eszére, illetve a kiképzésen szerzett tapasztalataira hagyatkozhatott. Noha dramaturgiai és filmkészítési szempontból nagyon hatásosak az ilyen magányos kalandok, a valóságban ez teljesen szembe megy azzal az eszmével, amit a spártai társadalom igyekezett megidézni a fiatal férfiakban. Ugyanis a spártaiakat arra képezték ki, hogy csapatként és nem magányos farkasként működjenek. Ehelyett a leendő spártai harcosok azt a feladatot kapták, hogy meggyilkoljanak egy rabszolgát anélkül, hogy elkapnák őket. I'll bring 10 Persian slave girls to wait on you hand and foot. Oh, bring just one and you'll be a dead Spartan. 2. Spártában gyakoribb volt a pederasztia, mint másút Görögországban. Van egy mítosz a spártaiakról, melyet Zack Snyder filmje nem éppen dolgozott fel. Az ókori görög kultúrának van egy olyan kellemetlen része, amiről sokan nem is beszélnek, de a spártaiakat mégis gyakrabban felelősségre vonják miatta. Az egy fiatal fiú és egy felnőtt férfi közötti szexuális vagy bensőséges kapcsolatot leíró pederasztia széles körben elfogadott volt egész Görögkonban, nem csak Spártában. Tekintettel az életkorra és az érettségi különbségekre ma már mélységesen elítélendő, még ha régen kölcsönösen előnyösnek és a mentorálás egyik formájának tekintették. Bár a görög történelemből sok feljegyzés van ezzel kapcsolatban, ennek a spártai jelenlétéről viszonylag kevés bizonyíték van. Valószínűleg ott is jelen volt, de nem gyakrabban, mint bárhol máshol Görögkonban. The boy was punished. Taught to show no pain, no mercy. Mindjárt a végére érünk, viszont ha még nem tetted, ne felejts el feliratkozni, hiszen minden nap kerül ki új videó a csatornára, majd nyomd meg a kis harangombat is, hogy elsőként értesülj legújabb tartalmainkról. 1. 300 férfi védte a termopülai szorost. 300. All with born sons to carry on their name. Ha a történeted elég jó ahhoz, hogy legendává válj a halálod után, akkor akik elmesélik azt, élhetnek majd az alkotói szabadságukkal és néhány költői túlzással. A termopülai csata és a spártai hadsereg áldozata valóban monumentális volt, de a valóságban nem csak 300 spártai szállt szembe a perzsa erőkkel, amikor eljött ennek az ideje. Ready your breakfast and eat hearty. For tonight we dine in hell!
A történelmi beszámolók szerint Leonidas a csapatok többségének visszavonulót rendelt el, de a 300 spártai mellett becslések szerint nagyjából 400 thébai, 700 teszpai és még számos nemzet harcosai életüket adták a harcban. Ti bírtátok amúgy a 300 című filmet? Mit gondoltak a spártaiakról? Írjátok meg nekünk kommentben, nézzétek meg korábbi tartalmainkat is, és ha már itt vagytok, iratkozzatok fel a csatornára! És ne felejtsétek, a spártai Kemál, ő mindig Janál.